Üdvözlök mindenkit, sziasztok! A Beledöglünk vagy Túléljük című előadás kapcsán szólnék most hozzátok, Péterfi Judit vagyok. Én lennék ugye az előadás megálmodója és a műsorvezetője, de egy rossz és egy jó hírt szeretnék megosztani veletek. A rossz hír az, hogy dr. Zaher Gábor lemondta az előadást, pótolni nem tudjuk, kérdeztem tőle, hiszen nagyon sok előadást előre lebeszéltünk, leszerveztünk vele, hogy hogyan tovább, de választ mostanáig nem kaptam. Döbbenten, így elkeseredve, kétségbe esetten ültem sokkot kapva, aztán megráztam magam, és azt mondtam, hogy ti, közönség, nem ezt érdemlitek. Szerveztem két csodás, szakmailag nagyon nagy tudású, humoros, de nagyon kemény megmondót a kecskeméti előadásra. Az egyikük dr. Lányi Kata, táplálkozástudományi szakember, pszichológus, természetgyógyász, aki a fejekben és a belekben kutakodik, és dr. Ocella Péter, pszichiáter, aki zárt osztályon is dolgozik, a drog, az alkohol, a mentális betegségek nagy ismerője, és aki még Schwab Richárddal, majd biztosan ismeritek, szóval vele is kutatja, hogy mi az összefüggés ugye a pszichés betegségek és a szervezetünkbe bevitt élelmiszerek között. De az S során még téma lesz. Szorongás, függőségek, két pofára zabálás, testpedés, hogy ez mit okoz a testünkben, mennyivel rövidíti meg az életünket. Aztán a mindent uraló stressz, az instant ételek, instant élvezetek és a mélyrepülés, mentális kimerültség, kiégés, környezeti ártalmak, civilizációs betegségek, social media, pusztító görgetése, kimerültség és az alváshiány, a pusztító közbeszéd, hormonális problémák, ételallergiák, atyaig, ebből mennyi van. Beszélünk az ultrafeldolgozott élelmiszerek brutális hatásairól, amelyek ellepnek mindent, a meddőség okaira is rávilágítanak majd, és arra is, hogy miért van ennyi hiperaktív és autista gyermek. A stressz okozta számtalan betegség melegágyát is megmutatják majd, és hogy a magány mit okoz a szervezetben, mit adunk tovább a gyermekeinknek, hogyan élünk jól, nem csak hosszan, hanem jól, hiszen ez is cél. A gyomírtószerek kemény mellékhatásairól is szót ejtünk, és elmondjuk, hogy a boldogság miért a belekben keresendő. Ugye izgalmas. Két olyan szókimondó, nagy tudású és komplexen gyógyító szakemberrel várlak majd titeket Kecskeméten, akik bizony tükröt tartanak majd nekünk. Ha velünk tartasz, akkor javaslatokat vázolunk, de készülj fel, hogy nem a paradicsomba repítünk el, hanem a kellemetlen felismerések, a szembenézés és a felelősségvállalás hullámvasútjára ültetünk fel. Gyertek, sokszínű és hasznos tartalommal várunk majd titeket.